Ha rövid a szoknya, akkor az a baj. Túl feszes a nadrág, az a baj. Ha sorban imádkozunk, az a baj. Ha nem imádkozik senki a fiatalok közül, az a baj. Ha nincsen nagyon nyakenni, az a baj. Ha a pokol felé mutat, az a baj. Ha megtetszik egy lány, az a baj. Még nincs itt az ideje, az a baj. Ha hitalmas énekelünk, az a baj. Mert nem csüpik a fiatalok, az a baj. A ritmus is az ének, az is baj. Ha tulapos a dobon nincs, az a baj. Beszélgetünk velük, az nem baj, sőt, inkább az a legkisebb baj. Ha meglátom a problémát, az a baj, de ha nem mondok rá megoldást, az a baj. Ha felveszem a plékofát, az a baj, ha nem veszem le, az a baj. A gyüli alapon, azok az a baj. De ha becsereg az evaptifon, az a baj. De nem a mennyire hívás, az a baj. Hát mit csináljak, ez a baj? Az a baj. Mondasz valamit? Teszel bizonságot? Az a baj. Az a baj, hogy mondasz, és az a baj, hogy nem mondasz. Talpod, vágod, érzed, énekeled, imádkozod, dicsőítesz, megteszed. Hallod, érzed, megvan, teszed, tapasztalod, hangom, követ. Ha karizmatikus vagyok, az a baj. Ha túl konzervatív vagyok, az a baj. Ha nem szeretem a katolikusokat, az a baj. Ha tisztelem a pápát, az a baj. Elfogyott a gazdaság, az a baj, ha elfogy a hirdés, az is baj. Nem vagy az is baj, oda jössz, lenni gondod, az a baj. Nincs a misszió, az a baj, ha szegényeknek térnek, az a baj. De ha nem tér meg senki, az a baj, nem lesz kanakozód, az a baj. Ha mácsoribe megyek, az a baj. Ha szórakozni megyek, az a baj. Mert a baptistáink nem buliznak, az a baj. Nem is tudom, mit keressünk itt, az a baj. Barátaid milyenek, az a baj. Nem, hogy hívőkkel barátkoznál, az nem lenne baj. Legalább megtérnél végre, az végképp nem lenne baj. Ha nem állnak fel imádkozni, az a baj. Ha felállnak és csak megszöknek, az a baj. Készültek, nincs a vágod, ez még nem lenne baj. De hogy nem megyed, hogy sétálsz, az a baj. Kapod, vágod, érzed, énekeled, imádkozod, dicsőítesz, megteszed. Hallod, érzed, megvan, teszed, tapasztalod, hangod, követsz. Ha ketten ugrálnak a szőnyegen, az a baj, mert nem értik, nem szabad, az a baj. Ha nincs a fiúkon felső, az a baj, mert ez egy érthetetlen társaság, ez a baj. Kicsit szóképmutatóan sikerült a szöveg, az a baj. Aztán még megbotránkoztok, az a baj. Aztán mehetünk a bizottság elé, az a baj. Hát miért teszem fel a kérdést, az a baj. Csúszolátunk mindjárt, az a baj. Mert hazaküldenek a táborból, az a baj. De várj, ez csak egy humoros. Ez most baj? Hát ezek vagyunk.